valami, ami esetleg tudnátok üzenni a mi vásárlóinknak? Én azt gondolom, hogy megnézve sok kereskedést elég korrekt volt az ügymenet. Garanciát adnak egyébként, ami szerintem ma elég fontos ebben a használt autó világban. Szerintem érdemes megnézni mindenképpen a 3 autónak a kínálatát, amikor az ember autóvásárlás. Tehát fölvettétek a piacot hozzánk, tehát honnan hallottatok rólunk egyébként? Internet. Használt autó, gondolom. Használtautó.hu, hát nagyon jó az online marketing, úgyhogy mindenhol beadok a 3 árat. Ahová nyújtatok neki,